Sziasztok! Üdv újra a sorozat aktuális részében, innen Szegedről, a Matyér partjáról, rendhagyó módon azonban nem a túloldali evezős pályáról, a versenypályáról, ahol horgászversenyzőként az elmúlt 20 évben talán a legtöbb fordulómat tölthettem, hanem a horgászok által is minden nap elérhető napi jegyes oldalról, amely halállományát tekintve teljesen megegyezik a túloldali versenypályával, hiszen egybefüggő vízfelületről van szó, több helyen átvágva az Osztószigetet, partját, mederviszonyait és a horgászat módját tekintve viszont radikálisan különbözik. Amire ma készülök, az félig meddig egy klasszikus versenytréning, hiszen amikor a túloldalon ranglista versenyeket rendeznek, vagy éppen Féder magyar bajnokságot, akkor általában 2-3 napra nyílik meg a pálya előttünk, annyi időt tölthetünk gyakorlással, viszont a halállományra itt is fel tudunk készülni, ezért az egyik botom az pont erről fog szólni, erről a 15 méteres távolságról, a versenyszabályoknak megfelelő hosszú előkés módszerrel. Viszont nem bírtam ki, hogy ne hozzam magammal a metodbotokat is, hiszen megvannak a vadonatúj horogcsaliaink, itt vagyunk a nyár közepén, 30 fok van, eszik a hal, azért az örömpecából is jusson egy kevés. A közeli horgászathoz azt a 2 kilós féderkaját fogom bekeverni, nem is kell belőle több. Egyébként ez egy 6 különböző ízből álló szortiment, nagyon elérhető áron. Igazándiból nem csak versenyre kitalálva, hanem konyhai pecára is. Ez a Biga legnagyobb szemcsés, legdurvább etetőanyag, egy nagyon kellemes kukoricás Scopexes illattal, amelyhez nagyságrendileg 6 deci vizet érdemes adni. Ezt én most csak kézzel fogom bekeverni, nem fogok itt fúrózni ezen a csöndes parton. Nem lesz egyszerre bent az összes víz, így szépen fokozatosan hozzáteszem. Amit közben itt nézegetek, az a metodbot spicce, mert azt már bedobtam ilyen Hollywood pelettel a túloldalra. Hát, ha eltekeri valami, ameddig megcsinálom az alapkaját. Mivel pontyozásra készülök, ezért viszonylag nagy alappal fogok kezdeni, és utána elsősorban csak kukoricát fogok bejuttatni a kosárral, lezárva alul-felül a kajával. Ezért különösebben mindegy, hogy most mennyire rögös a kaja, úgyis meg fogom nyomni, úgyis az lesz a cél, hogy lassabban oldódjon, és így most megspórolom az egyébként nagyon hasznos rostálást is. Amint ez a közeli képen látható, ez az etetőanyag körülbelül 50%-ában kaja, a másik 50%-ában meg minden olyan nehéz cucc, amit csak elbír magával vinni. Az a dolga, hogy a nagy halat ne csak odahozza, hanem ott is tartsa. Persze, hogy tuningolható még, én is teszek majd bele csemegekukoricát, de ha nem tennék, akkor is tartalmasabb lenne, mint a piacon lévő pontyos kaják közül gyakorlatilag bármelyik. Emiatt egyébként óvatosnak is kell lenni a használatával, amikor nem igazán eszik a hal, hideg vízben, vagy hidegfrontok környékén, vagy túletetett pályán, akkor ezt a kaját már nem javaslom. Ez akkor jó, hogyha van mit fogni. Az alapozó etetéshez ezt a viszonylag nagy űrméretű, de könnyű kosarat fogom használni, aztán a horgászathoz egy kisebbet, hiszen akkor már elsősorban csak kukoricát fogok bejuttatni. Az alapozó etetésnél direkt használok ilyen nagy lukú kosarat, sokkal gyorsabb az oldódás, gyakorlatilag ebben a 3 méter közeli vízben, ahogy leér a cucc a fenékre, már rázhatom is ki belőle. Körülbelül 15-20 kosárral fogok alapot dobni, ami 3 részből áll. Az elején csak magát a kaját különösebb tömködés nélkül lazán elterítettem az alján. Ez egyébként gyorsan kifejti a hatását már akár alapozás közben is. A következő eresztés ezeknek az előre meggyúrt gombócoknak a bejuttatása, ami egy nagyságrendileg fél órányi idővel meghosszabbítja az alapetetés oldódását, időt hagyva a nagyoknak is, hogy megérkezzenek, anélkül, hogy mondjuk a törpék vagy a kárászok fölzabáljanak mindent a fenékről. Majd a végén megterítem kukoricával, 2-3 kosárnyi kukoricával, de a legfontosabbnak talán ezt a középső szakaszt tartom,
amikor ezeket a kis előre meggyúrt gombócokat juttatom be. És elérkeztünk az alapozó etetés utolsó párdobásához, a kukoricás etetésekhez, ahol is szinte az egész kosár kukoricával van tele, csak alul-felül van befedve etetőanyaggal. De itt is van két lehetőségünk. Egyrészt leengedjük a fenékre a szokott módon, várunk egy pár másodpercet, és utána kezdjük el kihúzni. Ez esetben koncentráltan az etetés helyén marad a kukorica. Ez jó lehet akkor, hogyha kevés halra számítunk, de ha sokra, vagy akár peca közben úgy érezzük, hogy sok hal van előttünk, akkor érdemes egy kicsit szétverni őket, hogy nyugodtabban, nagyobb területen táplálkozzanak, ne óriási szobányi placra gondoljatok, csak mondjuk egy négyzetméterre. Ennek pedig az a módja, hogy a kukoricával teli kosarat az érkezés után 1-2 másodperccel már ki is csapjuk. Ilyenkor kvázi ernyő formájában hullanak le a kukorica szemek egy viszonylag nagyobb területre, és keltik fel a halak érdeklődését messzebbről is. A horgászathoz nem ezt a nagyméretű kosarat fogom használni, hanem egy sokkal kisebbet. Az új széria Walter alagút kosarak közül egy 4 soros, 15 g-os, tettem ide 10-15-20-ast, megpróbálom a 15 g-most kezdésként. Ez a 4 sor, ez a kosár bordáinak a számát jelenti, tehát 4 sornyi a befogadó képesség, 15 g pedig a súlya. És nyilván nem lenne baj valami horgot is használni. Az alapozásnál nem szeretem, ha fönt van a horog, nem csak a szabály miatt, ami egyébként tiltaná a versenyeken, hanem azért is, mert össze-vissza gubancol, beleakad a kosárba, általában úgyis újat kell akkor tenni, úgyhogy mindig horog nélkül alapozok. A horog nem más, mint egy Gamakatsu 13-12F 16-os méretben, és mindez egy 13-as előkén. A szerelékről majd beszélünk még, de én már inkább bedobnék, úgyhogy próbálok halat fogni. Pár perc volt az első kapásig, ebben óriási matyér. Tehát hiába aktívan horgászott, gyakorlatilag a nap 24 órájában horgászott vízterület, úgy vigyáznak rá a Csongrád megyei szövetség halőrei és vezetői, hogy 20 éve ezt tudja. Tehát jön az ember, horgászik és halat fog. Nem egy óriás, de a legjobb méretű versenyhal, ugyanis időarányosan jól megfogható, kiló körüli súlyról beszélünk, és nem okoz nagy galibát. Láthattátok, hogy kapkodtam egy kicsit a klipszet kinyitni, majd erről még később ejtsünk szót, de ha eljutott volna a klipszig, akkor sem valószínű, hogy megtépett volna, és nagyon jó súlyt lehet belőle elérni a verseny végére. Egészséges, szép, kiló körüli tőponty. Gyorsan visszaállítom a klipszet, mert az a dobáshoz kelleni fog, és folytathatjuk is a pecát. Ennyi. Nagyon fontos, hogy a kijelölt távolságot zsinórjelölő filccel megjelöljük, mert így gyorsan vissza lehet hozni oda, ahol a kiakasztás előtt horgáztunk. A csali, amint talán láttátok, egy szem kukorica volt. Próbálom a nagyobb szemeket válogatni, mert az a konzerv, amit nyitottam, az inkább aprókat tartalmaz. Középen tűzöm meg, kihagyom a horgot gyakorlatilag teljes egészben, és a kosárba is kukoricát töltök, szinte csak kukoricát. Csak annyi etetőanyagot teszek bele, és igyekszem csak alulról megtámasztani, hogy a dobást kibírja.
Úgy néz ki, ahány pontja, annyi színű. Volt már sárga, pikkelyes, és most itt ez a kis fekete. Joggal merül fel a kérdés, hogy miért a legfinomabb versenybotomat használom ilyen pontyozásra. A válasz a távolságban rejlik. A bot simán elbír ezekkel az 1-2 kilós halakkal, ez nem kérdés, hiszen 20-as a főzsinorom, 13-as az előkém, és nem túl nagy a horgom sem. Viszont annyira közelre horgászom, 15 méterre, és láthatjátok a kapásokból, mennyire agresszívak ilyenkor nyáron a halak, hogy a bot segít nekem abban, hogy ne menjen el rögtön a bevágás pillanatában. Igazándiból nincs is bevágás, egy megakasztott halat veszünk fel. És próbáltam nagyon sokféle bottal horgászni. A fárasztásban lehet, hogy nyernék fél percet akkor, hogyha egy durvább, mondjuk a Supernova szériából egy 330-ast vennék ki. De ez a World Champion, ami egy másik dimenzió, aki kézbe veszi, az rögtön érzi, hogy miért. Ez mindent kikompenzál, és ugyan bent van a szerelékben a fédergumi, ezt majd megmutatom, hogy melyik, de akár bent sem kéne, hogy legyen. Erre valók a csúcsminőségű versenybotok. Akkor most már egy pár hal után szaladjunk végig a szereléken is. A bot tehát, amint említettem, a World Champions széria 10-11 láb, tehát toldható 3-3.30-as hosszúságú féderbotja, ami a leglágyabb és legmagasabb színvonalat képviselő bot a szortimentünkben. Az orsó egy régi Daiwa TDX, ezeket használom ezekre a botokra, mert ők passzolnak legjobban méretben hozzájuk. Maga a végszerelék egy klasszikus csúszós versenycucc, amely egy 20-as vastagságú Gorilla féder főzsinorral indul, majd egy forgón található az előbb említett 15 g-os 4 soros alagútkosár, utána 2 kisebb gumiútköző következik, ezek igazándiból a kosár forgóhoz történő csapódását hivatottak tompítani, a nagyobbik gumiütköző teljesen el is fedi a forgó tetejét, a kisebbik pedig a csomót. A forgó alá nem közvetlenül az előke jön, hanem egy 20 cm hosszban tettem oda egy 6 librás Drennan fédergumit, és annak a végére egy egyszerű csomóval, a csomóra ráhurkolva rögzítem magát az előkét. Az előke hossza egyébként 45 cm, viszont a szabály által előírt minimális 50 centis távolság az a kosár aljától értendő, és abba bizony beleszámít bőségesen a fédergumi is. Tényleg a hány pontja annyiféle. Végig ugyanazt az etetési módszert alkalmazom. Kukorica megy a kosár jó részébe, és egy kevés etetőanyag az aljába, viszont azzal az aktivátorral, amivel egyébként a kaját is keverhettem volna már az elején, azzal megspékelem egy kicsit. Ez egy plusz extra illat, ez egy nagyon nehéz anyag, a fenéken marad, oda süllyed. Ebből teszek a kukoricára, le fog csorogni egészen bele a kajába, és agresszíven megaromázom, hogy odahozzam a pontyokat. Ez az aktivátor egyébként nem más, mint egy intenzív aromájú cukorszirup, ami nagyon sűrű, nagyon édes, és nagyon sokáig elég egy ilyen flakonnal. A csoki narancs, ami egy klasszikus nyári illat, pont jó ehhez a bikkajához.
Úgy néz ki, nem utálják ezt az aktivátorral eláztatott kosarat. Sajnos így 2-3 óra intenzív forgászat után teljesen normális, hogyha az ember egyedül van, akkor a törpék átveszik a terepet. Érik most már, hogy megpróbáljuk ezt a metódhorgászatot. Kétféle cuccal készültem metódban is. Egyrészt egy monofil zsinoros verzióval, másrészt egy fonottassal. A fonott azért az elég nagy rizikó ilyen halaknál, viszont sokkal pontosabban tudom vele meghorgászni a túlparti cölöpöket. Ahhoz gumiskosarat használok majd, ehhez sima inline metódfédert. És a horogcsali az talán, ami a legérdekesebb. Megjelentek ugyanis a piacon a Széria Walter horogcsalik, és bár nem szeretném a filmet ezzel tölteni, de mindenképpen el kell mondjam, hogy a klasszikus fenéken levegő Wafter széria rögtön 3 méretben jött ki, 6, 8 és 10 mm-ben, ráadásul egy speckó csomagolásban, ahol egyszerre 2 méretet lehet megvásárolni, vagy 6-os 8-ast, vagy 8-as 10-est. És ott vannak még az úgynevezett vérzőcsalik, amiket mi Bloodynek hívunk. Ez kapható 7, illetve 9 mm-es méretben, ezek agresszíven pop-upok, tehát felemelik a horgot. Van belőlük ananász, eper, halibut, és ha jól emlékszem, akkor panettone is. Amint az metódhorgászatnál lenni szokott, itt nem nagy mennyiségű etetőanyaggal és sűrű dobásokkal próbáljuk helyben tartani a halat, hanem oda megyünk, ahol ő tartózkodni szeret. Jelen esetben az én általam kiválasztott hely az nem más, mint a túlparti cölöpös rész, ahol a osztószigetet tartják gyakorlatilag ezek a mesterségesen levert fadarabok, és a halak ezelőtt az osztószigetet tartó fakerítés előtt töltik el a napjuk jó részét. 30 g-os Preston kosarakat használok, ahogy általában mindig, és a csalim sem különbözik a megszokottól. Maros metódboxból hoztam a Red Halibutot, amit viszont nem a saját epres olajával öntöttem fel a keveréskor, hanem a mi aktivátorunkkal, abból a halibut eper keveréket. Ez egyébként nagyságrendileg 10 egység halibuthoz tartalmaz csak 1 egység epret, tehát ez inkább halas, mint epres olaj, és ebből szoktam még ráönteni dobás előtt a felületére is. Az első dobásra jött valami. A túloldalon ezzel a halibutos cuccal és a lebegő csalikkal rögtön jó halat sikerült fogni. Apszá! Legalábbis akasztani. Na majd a következőt a gumiskosárral dobom. Hiába, hogy monofil a zsinór, nyúlik ugye, de én nagyon szeretem azt a kis kompenzálást, amit a gumiskosár ad, úgyhogy engedelmetekkel én le is teszem ezt a monofiles szereléket, és fölveszem a klasszikus, angolok által imádott, fonott főzsinoros és alul lefinomított metódcuccot. Csali gyanánt most egy 8 mm-es epres waftert teszek, amit ugyanígy elrejtek a tömködő alján, rámegy egy maréknyi metódpelet, és egy határozott nyomással kész is vagyunk, és megint csak megöntöm a tetejét, ahogy az előbb is, ezzel a kis aktivátorral. Egyetlen látványos hátránya a fonogzsinoros metódozásnak
a monofilhoz képest a zsinórsüllyesztés, de egy pár dobás után már felszív annyit, hogy ezzel ne legyen gond. Ehhez a pecához egyébként vissza kell lassulni az előző pörgős, sokdobásos, rövidtávú féderezéshez képest. Ez nekem nem mindig megy olyan könnyen, de ilyenkor bottartót használok, szabadon van a kezem, és nem nyúlok hozzá, csak hogyha derékbe görbült. Addig megmutatom nektek a felszerelést nagyjából, hiszen csak a gumizásban különböznek. A bot mindkét esetben az új Supernova Light Fader 360-as hozban. Jó lenne 330 is egy ekkora távra, de nagyon meredek partoldalban ülök, és a 360-nal könnyebben tudok dobni, anélkül, hogy elakadjak hátul. Az orsó mindkét boton Racer 4000, erre az van írva, hogy Match Edition, és van ebből egy 5000-es méret, ami ugye a Fader, de ezekhez a Light Faderekhez én szívesebben használom a 4000-es méretet, legyen bárhogy is elnevezve. A főzsinorom 22-es Tubertini Fader, míg a fonottoson 6-os Daiwa G-Braid, és az igazi különbség a kosárnál van, mert bár a kosár mérete, formája és funkciója egyforma, ennél a szereléknél egy csúszó verzióba szereltem meg, amit meg lehetne fent ütköztetni, erre időnként szükség is van egyébként, ahhoz, hogy az önakasztás jól teljesüljön. De a lényeg az, hogy itt a monofil zsinór rugalmassága az, ami kikompenzálja a fárasztásnál fellépő erőket, a fejrázást, a kirohanásokat, míg a másik szereléknél, a fonozsinorosnál a fixen rögzített kosár rendelkezik egy belső gumizással, ami ott a szákolás előtti harcban bizony nagy előny. 4 dobás, 3 ponty, ezt tudja most a metód. Érdekes ez a part közeli horgászat. Órákon át tök jól jött a hal 15 méterre, etetőanyaggal, kukoricával. Aztán egyszer csak eltűntek, elleptek a törpék, és nem tudtam többet fogni. És ezekben a déli meleg órákban a part mellett, mint hogyha járőröznének. Arra pedig a legjobb módszer a metód. Köszönöm, hogy velem tartottatok ezen a metodozásba torkollott edzésen. Én jól éreztem magam, remélem ti is. Én dobok még párat a túlpartra, de tőletek elköszönök. Találkozunk a következő részben. Sziasztok!